Sziasztok! És azt is mondd el, hogy és azt is mondd el, hogy nevezheted el mennyi. Nem á. Én meg Titán, és most haltam meg. De mindjárt MH leszek ott. Oli, majd megnézed az egyik videómat? Au. Megnézem, hogy feltöltődött már. Még várjál 5 másodpercet, aztán feltöltődik. Igen. Jó, mondja Oliver. Még sok videót fogunk csinálni, de nem az összes a Horses PvP-be. Sky PvP. Én már többet is felraktam, ha láttátok. Aki látta az én videómat, az láthatta én, hogy én már többet is felraktam. Oli még csak most rakott föl 2-3-at. Akkor most rakott fel az elsőt, én már felraktam egy csomót. De Kitadúr. Yeah. Vati. Én vagyok a menő. Menő. Kaltam. Miért halok meg? Nem is. Te vagy a noob. Te vagy a noob. És itt vagyok, kedves nézők, Oliver előtt. Na nézzük, ki megyek megint ott. Megadok. Én? Leállítottad már ezt a videót? Majd elmondom, ha leállítod. Sziasztok! Leállítottad? Akkor elmondom. Úgyhogy bemész itt, ha letöltöd, itt van, hogy leírás, és leírod a nevét. Jó. Akkor majd megint elmondom. Haj. Remélem sokan meg fogjátok nézni az én videómat is, Olivérét is, mindenki. Futás, kőkat, ezzel megölök bárkit. Megölték. És a videó befejezésével kimegy Giant karddal, de hogy csak vicceltem. És itt van Olivéra, hogy látjátok. Nem, csak itt vagyok előtted. Ó, Diamelles.
Van. Nekem egész diaszettem is van ebbe a játékba. És védelem 2-es csizmám. Diacsizmám. Oh, ah, sziasztok!